lány, akit a táborban figyelemmel kísértünk, úgy hívják, hogy Gráncsa Tímea. 15 éves és 7. osztályos. Szeret táncolni, énekelni és furujázni. Kolozsváron született, és 7 éve van Torockon az alapítvány házánál. Kedves, ügyes, szófogadó és szorgalmas. Lovasoktató vagy sebész akar lenni felnőtt korában. Tímea a legidősebb a csoportban, ennél fogva a legérettebb. Tud ügyelni már a viselkedésére. Figyel arra, mi a teendő, mi a feladat, és igyekszik azt csinálni. Ezzel példát mutat a többieknek. Azt kívánom, hogy a gyerekeknek legyen szemük, és lássák maguk előtt ezt a példaképet. Lados Lilla szavait idéztem. Oprec Alexandru Florian, vagyis Sanyi, Zsombaján született 2004. július 5-én. A zsombai Szent Mihály Arkangyal otthonban van 8 éve. Ótelekről Pál Marika nevelő őt és a testvérét, Ádit elvitte Dévára, és ott jártak óvodába. ...2009 nyarán kerültek Zsombolyára. Jelenleg 12 éves, és felnőtt korában pap szeretne lenni. A minisztrálásért kapott pénzt mindig édesanyjának adta. Reméljük, hogy beteljesül az álma, és egy nap meglátogatja papként az otthont, ahol néptáncosként ügyeskedik. Néptáncoktatója is dicsérte a tánchoz való hozzáállását.